Köszöntöm Önöket, a heti világjáró műsorunkat látják. Tunéziában, Afrika, Európa és a kelet ütköző pontjában kultúrák keveredését tapasztalhatjuk. Vagyis a sajátos mohamedán életstílust, ami az öltözködésben épp úgy megmutatkozik, mint a hétköznapi viselkedésben. Az alkudozás örömét, vagy éppen a kiváló tunéziai borokat és datója pálinkát is élvezheti bárki, aki úgy dönt, hogy odautazik. Tunéziában minden turista megtalálhatja számításait, legyen szó akár az aktív, akár a passzív kikapcsolódási lehetőségeket kereső utazóról. Az azonos nevet viselő öböl partján fekvő főváros Tunis a kulturális kalandokat kereső vendégeket, valamint a vizek szerelmeseit egyaránt könnyen rabul ejti. A metropolis központjától 15-20 percnyi autóútra minden igényt kielégítő, keleti stílusban épült, ugyanakkor több nemzet konyháját felvonultató szállodák sorakoznak. A szemfüles és szerencsés vendégek egy rövid séta után a közeli tuniszi tó vizéről rózsaszín felhőként felröppenő flamingók százaiban gyönyörködhetnek. A kulturális és gasztroélményekért viszont a belvárosig kell menni. A Medinát, az óvárost sűrűn lakott sikátorok és fedett folyosók szövevénye, intenzív színek és illatok keveredése, valamint a különféle műhelyekben és szuvenírüzletekben kapható termékek tömkelege jellemzi. Az árusok vége láthatatlan sora között valódi égkőként bukkanhatunk olyan éttermekre, mint a Dar el Hajj, amely tradicionális tunéziai ételekkel, például egészben sült tengeri hallal, vaníliapudinggal, friss datójával csábítja az éhes vándort. Az új város a francia kapun, régebbi nevén Tengeri kapun túl kezdődik. A széles Burgiba sugárút vágja ketté, ahol a gyarmati korszak épületei magasodnak. Mielőtt Tuniszt magunk mögött hagynánk, érdemes ellátogatnunk Kartágó közelben álló romjai közül Antonius Pius fürdőjének, valamint az azt körülvevő épületek maradványaihoz, amelyek segítségével reális képet kaphatunk az egykoron világuralomra törő Pun birodalom mindennapjairól. Egy kiadós alvás és reggeli után indulás Hammamet városába, amely finom szemcsés, tiszta homokjával és kellemesen meleg tengervizével az országba látogató külföldiek kedvelt üdülőhelyének számít. A település új negyede Yasmin Hammamet parkjaival, műanyag állatfiguráival és valódi tevéivel főként a kisgyermekes családok számára lehet vonzó. Az óváros bazársorain az erőd falai mellett viszont szinte minden kapható, amit szemünk szánk megkíván, ráadásul pénztárcabarát árakon. Ha időnk engedi, érdemes barátkozni a helyiekkel, hiszen így akár a házak tetejére is feljuthatunk, ahonnan pazar kilátást tárul a szemünk elé. Miután kivásároltuk magunkat, de még szívesen merítenénk a pezsgő kulturális élet nyújtotta lehetőségekből, vegyük az irányt Sidi Bou Said felé, amit túlzás nélkül Tunézia, arab stílusban épült Szentendréjének is nevezhetünk. A Tunisztól mintegy 20 kilométerre északra fekvő városka szűk, kockaköves utcáival, színpompás kapuoljaival és zsúfolásig telt kávézóival még sötétedés után is bőven megéri, hogy rászánjunk egy pár órát, mielőtt élményekkel gazdagon nyugovóra térnénk, azért, hogy másnap kipihenten viseljük el a hazautazás fáradalmait. Vajon Magyarország életében milyen szerepet játszik Tunézia, és miért tartják fontosnak országunkat és annak tradicionális különlegességeit? Erre a kérdésre Tunézia magyarországi korábbi nagykövete ad választ, akivel stábunk beszélgetett. Entretient des relations traditionnelles avec la Hongrie. Nous avons des relations diplomatiques depuis 1956. C'est un poste qui a été toujours représenté à partir de notre ambassade à Vienne, avec un bureau de représentation à Budapest. Et j'ai toujours eu des collègues qui ont toujours parlé de cette belle ville et de ce beau pays et de ce beau, c'est-à-dire de ce peuple
très courtois. Moi, je pourrais résumer cette question en une petite phrase. Moi-même, je ne me sens pas étranger dans ce pays, ni au niveau de mes habitudes, ni au niveau de ma vie quotidienne. Il n'y a peut-être que le froid qu'on sent un peu plus ici, en hiver. Mais le peuple a une corde orientale qui vous donne l'impression de vous sentir chez vous. Et ça, c'est une qualité qu'on ne trouve pas ailleurs. Franchement, le programme que nous avons, notre quotidien, c'est vraiment une installation d'une ambassade. Ça nous prend énormément de temps à moi-même et au reste de l'équipe de l'ambassade. Mais quand même, j'ai pu avoir quelques moments pour visiter quelques villes telles que Eger, qui est une belle ville. Nous avons même dirigé quelques étudiants vers cette ville qui est réputée pour l'activité sportive. J'ai visité bien sûr la région du Balaton. C'est vraiment une région où on respire, surtout la montagne de Tihani. Quand on est sur la montagne, ça vous donne une impression de délivrance. Il y a pas loin de chez nous, de Budapest, bien sûr Saint-André, la fameuse Saint-André, qui est pour moi, qui représente une question de cœur parce que c'est un village qui me rappelle un village très fameux chez nous, notre Sidi Bou Saïd à nous, avec ses petites ruelles, avec ses bâtiments rustiques, les touristes qui circulent dans Saint-André, je me sens réellement chez moi en étant à Saint-André. Là, franchement, vous me posez une question assez délicate parce je dis toujours à mes invités qu'une semaine et 10 jours sont insuffisants pour connaître toutes les petites saveurs et senteurs de Budapest et toutes les petites merveilles au niveau de la gastronomie, au niveau de... par exemple, je vous cite le langoche. Quand on va à Saint-André, aucun de mes invités n'a pas apprécié c'est-à-dire tout le monde a apprécié votre langoche et la manière de le présenter avec du miel, avec du sucre. C'est un peu ce qu'on appelle chez nous le bambaloni et qu'on trouve aussi à Sidi Bou Saïd. Tout le monde en goûtant, en sirotant la soupe, le goulash, tout le monde a fait la réflexion, mais les épices sont comme chez nous. Donc il y a tellement de belles choses à faire montrer à ceux qui visitent Budapest. Et c'est pour ça j'anticipe peut-être sur des questions qui me viendront par la suite. C'est pour ça que nous sommes en train de travailler dur pour ramener le vol direct sur Budapest. Parce que ce vol-là, il va permettre d'avoir plus de Tunisiens, plus de présence tunisienne à Budapest, comme un peu auparavant. Parce que, comment dirais-je, actuellement, les agences de voyage en Tunisie, ils sont en train de programmer Budapest en 2e et 3e intention. On voudrait qu'elle soit faite en première intention s'il y avait un vol direct
Budapest serait certainement en première intention. Parce que jusque-là, j'ai des amis qui sont venus dans le cadre de ces voyages dans lesquels ils font Vienne, Prague et Budapest. Quand ils arrivent à Budapest, ils sont épatés par la ville. Donc votre question m'offre l'occasion de dire un mot sur les relations que nous entretenons avec le gouvernement hongrois et l'administration hongroise. Nous avons des rapports d'excellence et c'est ce qui a permis d'avancer, je dirais même à pas de géant au cours de ces 2 années. Je me rappelle que cette question d'échange, de programme d'échange de bourse, ça a été un des points que j'avais soulevé lors de la présentation de mes lettres de créance à son Excellence Dr János Áder, président de la République. Et comme par hasard, ce vœu a coïncidé avec la politique hongroise de Stipendium Hungaricum, que nous saluons fortement. À l'époque, je me rappelle que j'avais dit à son Excellence, Monsieur le Président, vous allez constituer vos propres ambassadeurs et nous allons constituer nos propres ambassadeurs. Et en fait, actuellement, nous sommes à 30 étudiants en Hongrie, dont un peu plus que 8 qui sont à Balassi Institute, c'est-à-dire qui vont mener des études en langue hongroise. Et ces étudiants spécifiquement, je les considère comme le futur point fort des relations entre la Hongrie et la Tunisie, parce qu'à travers ces étudiants-là, la communication se fera, à travers ces étudiants-là, les idées se feront échanger plus aisément. Rien ne vaut que d'échanger dans sa langue mère. Et là, c'est un peu le point d'échange culturel sur lequel nous avons toujours insisté. Et avec la signature de l'accord d'échange de bourse en décembre 2013, on considère que nous avons fait un pas de géant dans ce sens. Nous allons avoir une pépinière qui va nous permettre de nourrir les relations pour de longues années. Tunézia azonban nem csak turista paradicsomként ismert, de az egyik legnagyobb zsidó zarándokhelyek egyike is itt található. Azt, hogy hány vallás találkozik egy helyen és miért utazik oda több ezer zsidó vallást gyakorló turista, most Dél-Tunézia szépségeivel és gasztronómiájával együtt megmutatjuk. Égszínkék víz, homokos tengerpart, pálmafák. Tunézia Észak-Afrika egyik legnépszerűbb turista paradicsoma, sokan azonban a lelki feltöltődés egyik teljesen más arca miatt érkeznek az országba. Djerba szigetén egy pici zsinagógában tartják ugyanis az egyik legnagyobb zsidó zarándoklatot, amit idén mi is meglátogattunk. Tunézia és a világ egyik legnagyobb zsidó zarándoklatának fontosságát jelzi, hogy a zsinagógába vezető úton 5-szer állítottak meg minket a rendőrök. Ez sajnos nem véletlen, ugyanis eddig 2-szer hajtottak végre merényletet a zsinagóga ellen, 2002-ben 18 turista veszítette életét. We are
now in one of the holiest synagogues in the world. We are in the great synagogue of the island of Jerba, the Riba synagogue. And actually we are inside the prayer room for women. This is one of the oldest synagogues. Here you will see some of the oldest tradition of Jews. Maybe if you go to other synagogues all over the world, you will find only one prayer room, but actually here there are two. We are now in the women prayer room. As for the men prayer room, it's just over there inside. A dzserbai zarándoklat a világ minden pontjáról vonzza a vallási turistákat. A 3 napos ünnepségre több ezren érkeznek, többek között Algériából, Franciaországból és Olaszországból. Before getting in, they need to take off their shoes, get in there, and there they have the bima, and inside there is like a room where they store some of the oldest Torahs written on gazelle's skin. And this is also a whole complex. We have another building next to this one, which is like a hostel, like a caravanserai, which is mainly used during the pilgrimage, the Jewish pilgrimage to the island of Jerba, which takes place every year. A 98%-ban muszlimok lakta Tunézia hatalmas hangsúlyt fektet a kisebbségben élő zsidó és keresztény hívők elfogadására. Éppen ezért a turisztikai miniszter sajtótájékoztatón beszélt a vallási toleranciáról, majd ő is meglátogatta a zsinagógát. We are very proud to celebrate the pilgrimage, the Jewish pilgrimage on the island today. And it's not just about the pilgrimage. For us, it really stands for what the new Tunisia is about, diversity, about liberty of expression, but about having fun and, dancing and music and, meeting other people. And this island here also represents the diversity that we can offer to tourists. You can kitesurf, you can golf, you can do thalassotherapy, but you can go on the continent and visit, historic monuments. So I hope, I know your country a bit. I've spent some vacations and a wonderful country. And I think you have here a wonderful friend country where you can experience, other nature, other culture that maybe can inspire you. Dél-Tunézia fővárosába, a nemzetközi repülőtérrel felszerelt Tozörbe légiúton alig 1 óra alatt eljuthatunk Tunisból. A mintegy 40 000 lakosú város központjában barátságos datoja, ruha és kerámia árusok köszöntik az odalátogatókat, akár magyarul is. Szeretlek magyarul. Igen. Köszönöm. Megnéz, Garanéz. Ha szerencsénk van, még egy tradicionális déli esküvői menetbe is belefuthatunk, és láthatjuk, ahogy a mennyasszonyt egy teve hátára szerelt sátorban szállítják leendő férje elé. A Szahara szélétől még további mintegy 130 kilométeres távolság választja el a kalandot kedvelő utazókat. A mintegy 1,5 órás autóút azonban maga is bőven tartogat szépségeket. Elég, ha például a nagy kietlen sóstó, a Chott el Djerid olykor kék, máskor vörös színben fodrozódó hullámait említjük. Dúszba megérkezve már érezni a homokdűnék közelségét. Nem meglepő hát, hogy a település határában egymás mellett várják leendő utasaikat a sivatag egypupú hajói, kényelmes, de ugyanakkor biztonságos ízelítőt nyújtva a túrázók számára a végtelen homokdombok birodalmából. Amennyiben viszont többet szeretnénk látni a Szahara szépségeiből, legyen az egy a semmiből előbukkanó Skorpió, vagy éppen a buckák közül kimagasló Timbain hegy sziklái, akkor érdemesebb terepjáróval megtennünk az újabb 130 kilométeres távot. Éjszakára a hegy lábánál fekvő sátortáborban, a sivatag belsejében is megfelelő kényelmet biztosító Mars kempingben pihenhetünk meg.
Kell is, hogy velünk legyen az erő, hiszen a legendás Star Wars filmek forgatási helyszíneihez, így Luke Skywalker puszta közepén álló házához, valamint a Tatooine-i díszletekhez ismét hosszú utat kell megtennünk, de a látvány miatt még egy kisebb homokvihar közepette is megéri, hiszen valóban űrbéli táj tárul a szemünk elé. A filmes túrát másnap a tunéziai-algériai határ mentén, az Atlasz-hegység lábánál elterülő Mides kanyonnál érdemes folytatnunk, ahol a 9-szeres Oscar-díjas film Az angol beteg több jelenetét is forgatták. Innen autóval pár perc alatt elérhetünk a vidék egyik legszebb pálmaligetébe, a Sebika oázishoz, amely vízesésének és tiszta vízének köszönhetően ma is ugyanakkor a felüdülést jelent a megfáradt utazóknak, mint tette azt az elmúlt évszázadok során. A sivatag homokos részétől Zafran nádfedeles bungallóiban éjszakázva búcsúzhatunk el, hogy a nap felkelte megcsodálása után már Matmata kövekkel borított vidékén tekinthessünk be a berber őslakosok barlanglakásaiba, mindennapi életébe. Innen már észak felé vesszük az irányt, és a Djerba szigetére vezető töltésen haladva megpillantjuk a földközi tenger végtelen kékségét. A turisták kedvelt pihenőhelyének számító Homszukban bőséges tengeri halakból, rákokból álló helyi specialitásokat kóstolhatunk a partmenti vendéglők valamelyikében, majd a Borj Kastil erődrómjait érintve akár krokodilokkal a kezünkben is készíthetünk fényképeket. Djerbáról 4 órás komp és 4-5 órás autóút vár ránk a következő kedvelt üdülővárosig, Monasztírig. Tunézia első elnökének, Habib Bourguibának a szülővárosában még esős időben is érdemes egy rövid sétát tennünk, hogy így zárjuk egyhetes, tartalmas dél-tunéziai körútunkat. Önök ismét a Globo világjáró világ körüli kalandjainak egyikét látták. Találkozunk következő héten is. Viszontlátásra!